Na? Szeretne be? Büdös banka. Büdös banka. Büdös banka meg akar fürdeni? Fürdessem a büdös bankát? Gyere büdös banka, gyere! Megbüdi a popója. De láttad, volt benne egy 180-as forduló. Jó, csak 1 centire áll meg a feje. Jó, hogy 2 foga van, na sok nem lehet. Büdös Sok baja nem lehet. Na berakom most így. Jó, jó. Jó van, na, bocsánat. Gyere banka. Hogy akar menni? Hú, de jó illata lesz ennek a büdös bankának. Kis gorilla olyan. Kakasztog. Nagyon szarszagosságet bendegusz, pattanj be a bakádba. Raktunk már belőle, na gyere. Nem kellett. Gyere. Úgy kimosszuk a popóját. Bődes banka. Ne így áll abból. Nem finom, mondtam már. Új! Szomja? Kérsz inni? Kérsz inni? Hozzak? Kérsz? Igen, hozzak. Jó. Közben hogy kell kultúráltan szórakozni? Na, tessék. Most nem kérsz? Ne, szívad csak. Bendi? Nem kérsz, jó van. Valakinek büdös voltál a popója. Jó van, bocsánat. Musszik ki. Hogyne. Nagyon illatú ez az. Megnyomja a szarszagot is, amit ereget a seggéből. Bendegúz, az miért van, hogy amikor én próbálok téged kamerázni, állandóan háttal vagy? Na ez így jó. Új, de ördög! Jaj! Jaj! Ez nem vicces, apukám. Bendi, ide nézd! Bendi, nézd csak! Kéred? Kéred? Tessék! Jó, te kis madárló! Minden szívszem. Jó van, na. De inkább kapcsolt ki, mert vizes a kezem. Mondom, vizes a kezem, nem tudom kikapcsolni. Ja. Nagy gomb.